az interneten, a mobilodon, a klasszfm.hu oldalon. Hírek a Klassz FM-en. Köszönjük, hogy követsz bennünket. Változékony időnk lesz a héten, holnap fagyhat is. Most teszik le a tollat az érettségizők, holnapig érdemes várni még a tankolással. Hunyad Ákos vagyok. Nem lesz ma jó idő, ha most keltünk volna fel, körülbelül azt láthattuk volna odakint, mint hajnalban. Szomorkás, esős, változékony időre készülhetünk a napokban. A jó hír az, hogy mindig lesz egy-egy pontja az országnak, ahol szárazabb az idő. Részletek néhány perc múlva. Mértani sorozat, gráfok, logaritmus és valószínűségszámítás. Ilyen feladatokat kaptak a diákok a középszintű matek érettségi első részében, írta meg az EduLine. 45 perc alatt kellett megoldaniuk több feladatot a diákoknak, ezek az alapfogalmakra, definíciókra kérdeztek rá. A második rész volt a hosszabb, a diákok egészen mostanáig dolgozhattak a válaszokon. Még nem kaptak kártérítést a veronai buszbaleset áldozatainak hozzátartozói, írta meg a napi.hu. A 17 áldozatot követelő tragédia után egyelőre előleget utalt a biztosító, ez azonban annyira csekély összeg, hogy sokan nem fogadták el. A legtöbbek ügyében így a bíróság 2-3 éven belül dönthet majd csak. Érdemes szerdáig várni a tankolással, tovább csökken ugyanis az üzemanyagok ára. A 95-ös benzin literenkénti árát 4 forinttal, míg a gázolajét 5-tel csökkenti a MOL. Így a benzint átlagosan 346, a gázolajat 345 forintért tankolhatjuk holnaptól. Legutóbb múlt pénteken változott az üzemanyagok ára, a 95-ös benzin 5, míg a gázolaj 3 forinttal lett olcsóbb. Az autósok most is akár 50 forintos különbséget is tapasztalhatnak a kutaknál. Több mint 100 sebesültje volt az újabb kormányellenes tüntetésnek hétfőn Caracasban. Több venezuelai városban is utcára vonultak az emberek, és az elnök távozását követelték. A rendőröket kövekkel, üvegekkel dobálták meg, az egyenruhások pedig könygázgránáttal válaszoltak. Egy idős és gyermek otthonból több 100 embert kellett kimenekíteni, miután a bentlakók is kaptak a füstből. Venezuelában április eleje óta tartanak az ellenzéki tüntetések, eddig legalább 38-an haltak meg, és több mint 750-en sebesültek meg az összecsapásokban. Az országban az olajárának zuhanása miatt a gazdaság összeomlott, és az infláció elszabadult. Eső, zápor, lehűlés, erre készülhetünk ma. Nyugaton, északnyugaton süthet a legtöbbet a nap, máshol záporzók, zivatarok előfordulhatnak. A hideg reggel után délután 15-16 fokig melegszik a levegő, ám a hidegebb területeken csak 4-5 fokot mérhetünk. Holnap kicsit szárazabb időnk lesz, de kellenek még a vastag kabátok. Hajnalban ráadásul fagyhat is, délután pedig 12 és 18 fok közötti értékekre készülhetünk. A Klassz FM híreit Hunyad Ákostól hallották. Köszönöm, Ákos. És most az interneten, a mobilon, otthon vagy útközben egy újabb óra indul klassz slágerekkel itt a Klassz FM-en. Hello, kellemes délelőttöt, üdv a fedélzeten mondhatni, hiszen nem sokára elrepítjük a szerencsés klassz hallgatót a londoni O2 arénába Ariana Grande koncertjére másodmagával, a legklasszabb nyeremények, a legklasszabb zenék, szóval a részletek a játékról hamarosan, érdemes itt maradni ebben az órában is, amelyet a Well Hello rakpartjával indítok. Klassz slágerek és kedvenc rádiód mindig veled. klasszfm.hu. Köszönjük, hogy követsz bennünket. Klassz slágerek interneten és mobilon. Klassz FM. Ha tudnám, hányszor el megbír még el a rakpart. Most a kavics...